Balmazújváros abszolút központjában kínálok eladásra egy családi házat a gimnáziummal szemben. Az épület egy 643 négyzetméteres összközműves telken helyezkedik el. A kádárkocka jellegű családi ház terméskő alapon vályogfalazatú. Fűtését gázkazán szolgáltatja, és egy hűtő-fűtő klíma is beszerelésre került. Korábban irodaként funkcionált ez az épület, riasztórendszerrel ellátott. Nettó 95 négyzetméter, rendkívül tágas és világos, több vizes blokk és konyha helyiség is kialakításra került. Ez a remek befektetési lehetőség 64.900.000 forint. Várom a hívást, beszéljünk mielőbb!